Igen, vetőmag is lett, meg búza is lett. Nagyon jó. Bár most furcsa okból vetőmagból csak egyet kaptam, búzából meg kettőt vettem. Igen, ez is változik randomszerűen, hogy végtermék, vagy pedig az újrafelhasználó. Nem engedi még a malacokat szaporítani. Nem tudom, hogy mi az összefüggés egyébként ebben, de jó eséllyel dob sok vetőmagot a rendszer, úgyhogy Megvannak firgék, és nincsenek is messze, úgyhogy akár befogható állapotban is vannak. hát igazából össze kell szedni 2 ágyra valót, az 6 darab, Igen. meg a szövethez nem tudom, ahhoz viszonylag sok kell, vagy mi a fonához. Hát azt hiszem 3 darab kell egy darabhoz, vagy valami ilyesmi. Jó, hát Vagy fordítva lehet csinálni fonába, szövetből, nem tudom. Mindegy, nem mindegy. hozzá legalább egy 10 darabot, ha tudsz, és addig én kitabolok, és gyorsan megnézem. Esik az eső, és most kéne horgászni. Igen, az esőről annyit kell tudni, hogy igen, pozitív hatása van a horgászatra. Sok-sok mesztelen bürgét hagytam magamról. Hát van egy rossz hírem, fonalat nem lehet gyártani. Tehát horgászott akkor Egyelőre a horgászbot és e-nyíl projekt az még nem aktuális. Kriper bele volt kifutálva egy birkében. Igen. És az történt, hogy megnyittam a birkét, és utána robbant a Kriper. Barátságtalan. Jó, most akkor ebbe az új felállásba mennyi Összesen 6 darab gyapjuk kell akkor a 2 ágyhoz. Mennyi? 24 darab, akkor biztos. Tuti. Csináltam még egy ládát kötve, hogy itt a szaporuló limlomok között legyen. Sőt, én még csinálok ládát még egyet. És rövidesen eljön az az időszak, hogy el fogunk menni bányászni. Bányásztatik teljesen. Akkor fogunk elmenni, amikor megfelelő mennyiségű élelem fog rendelkezésre állni, mert én nem tudok 2 percenként a bányából felszaladni. Hát nyilvánvalóan. Ez egy nagyon fontos survival módban, ez egy nagyon fontos instrukció, hogy bányákba bányászni, elmenni nagyobb távolságokra, úgyhogy az ember nem rendelkezik megfelelő utánpótlással és felszereléssel. Nem hiszem. Na hát eljutottunk odáig, hogy van 2 kis malacunk, meg 2 nagy malacunk, és tehát elindul lassan az élelemtermelés, van egy kis búzánk, illetve megvan az alapszintű menedékünk, néhány eszközt elkészítettünk, illetve rövidesen Dreven megérkezik az ágyikókkal. Hát rövidesen megérkezik a gyapjúval, amiből ágyikó lesz, és ha lesz ágyunk, akkor utána én úgy gondolom, hogy a túlélés legalapabb dolgai meg lesznek már. Lesz minimális élelmünk, fedezékünk, ágyunk, eszközeink, nem? Így van. Azért húzom az időt, megmondom őszintén, mert találtam egy kiváló helyet, ahol rengeteg sok-sok növény van. Úgyhogy Ja, megpróbálsz magot szerezni? csak
hogy megpróbálom, hanem szerzem. Értem. Az a baj, hogy rengeteg szín fogyok most, és nem akarom mivel tényleg. És ennek azért annyira nem. A gombapaprikáshoz mind a két fajta gombából kell? Mind a kettőkből kell egy-egy, de ha van egy-egy fajta gombánk, akkor már tudunk, nálam is van csont, meg gondolom nálad is, tudunk növeszteni ilyen óriás gombákat, és abból már viszonylag sok gombát ki fogunk tudni szedni, tehát hogyha van egy-egy fajta mind a kettőből, akkor tulajdonképpen nincs gond. És akkor csinálunk egy ládányi gombapaprikást, és utána nagyon sokáig nem csinálunk paprikást. De ha jól sejtem, akkor van mind a két fajtából egy. Egy darab van. Jó, akkor én elkezdek gyártani tányérokat. Ja, hogy 4 darab készül. Aha, jó, akkor nem kell ennyi. 12 tányér azért elég lesz. Ugye? 16. Szerintem elég. Jó. Akkor itt a doboz mellett csinálok gyártok táblát, és a táblára kiírom, hogy ez lesz itt a kajásláda. Jó? Azt mondja, hogy élelmiszer. Így. Van még nálunk valami? De itt van a kétféle gomba, várjál, itt van benne a ládába. Én azt betettem oda persze. Ott tök jó. Én elmentem gombát vadászni. Vagy még a gombát telepíteni. Igen. Oda rakom az egyik gombát, mondom, oda rakom. Nem, fűre rakom. Én nem tudom lerakni a gombát. Esőben nem tudom lerakni a gombát, vagy Nem termőföldre kell rakni? Vagy faljába? nem, én nem emlékszek ki erre, megnézem a termőföldes verziót. Nem. Ezt megmutatom, hogy kell letaposni a ugrálással a termőföld így. Ott van a másik termőföld, azt is letapossuk ugrálással. Én nem tudom letenni a gombát. Szeretném letenni a gombát. Lehet valami összefüggés között, hogy mi egy területen vagyunk? Lehet, hogy nem engedi dzsungel területre letenni. Nem lehet? Nem tudom megmondani őszintén, csak az a baj, hogy ez a felkészületlenségünket tükrözi. Mármint azt, hogy nem tudjuk, hogy hova lehet letenni? Egy creeper. Itt a hátunknál. A creeperekkel hadakozunk konstans, fel akar robbanni, de nem hagyjuk. És ilyen nekifutunk, megütjük, hátrahúzódunk módszerrel lehet legyőzni, és a végén... Megijal, ami még nincs. Mondjad? Megijal, ami még nincs. Igen. Visszatértem és éhezek. Sikerült valami kaját szerezned, vagy csinálja a gombapaprikást az egyetlen egy piros gombánkból? Semmi nincs nálam. Semmi nincs nálad, melyek kinézek, hogy hát a húzákból már valami történés. Hoztam 54 fehér, egy barna, 2 fekete gyapjú. Az nagyon jó. Én növesztek csontporra a búzát. Hoztam 4 gombát, 12 darab van a barnából.
8 darab vetőmag, és hoztam cukornádat is. Jó. Mi az ó? Mindjárt hozom neked a búzát, és már kapod is a kenyeret. Jó. Crafting doboz. Két kenyér, berakom a dobozba. Nem ebbe, mert ez a kajás doboz. Ebbe rakom be kenyeret. Nyomjad be a két kenyeret nyugodtan. Sajnos még úgy hiányzik 3. Csinálok egy gombapaprikást, majd szerzünk gombát, amikor olyan helyen járunk. Gombaragú, nem paprikás. Mindegy. Na. Ott van a dobozban a gombaragú, told be. Teljes lett. Tessék? Megvan a búzamező? Van még 3 tartalékban. Jó, hát majd kiterjesztjük idővel a búzamezőt. Azt nézem meg, hogy van nálunk búza. A kismalacok nem akarnak megnőni. Szerinted mi a összefüggés? Mi a probléma lényege? Igen. A kérdés jó. De most már van 3 kismalacunk, meg 2 nagy. Próbálom én. Mondjad? Semmi. Próbálom élelmezni a malacokat, de nem nőnek meg. Nem tudom miért. Találtál itt cukornádat? Tök jó. Cukornád az sok mindennek az alapja. Az egyik az, hogy ebből cukrot lehet csinálni, amiből majd később hosszú távon sütit, ami állítólag jó. A másik, amire jó, hogy könyvet lehet belőle csinálni, amiből könyvespolcot lehet csinálni, és az a bájolásnak a kelléke. A másik kelléke az a blokk obszidián, ami viszont a legkeményebb kő a játékban. Nálad van az olló? Igen. Azt ide dobod nekem, ha megkérlek? Köszönöm. Ollóval lehet levágni az indákat úgy, hogy az utána hozzánk kerül. A hozzánk kerülő indákat föl lehet használni később fáramászásra. Ezt szeretünk fáramászni, ugye? Tényleg elég sok gyapjút hoztál. Jó. Gyapjú fölülre. Fa alulra. Ebből csinálunk 2 ágyikót. És azt letesszük a házban. Hát most a ház közepére teszem, mert ugyan nem praktikus, viszont ott fér el jól. Van egy francia ágyunk, úgyhogy bármikor tudunk nappal csinálni. De most mit csinálsz? Most éppen elindultam az egyik irányba. Ura. Akkor én azt mondom, hogy most megvan a házunk ágyal. Nem van a kezedbe kerítés. Jó. Szóval megvan a házunk, alapszintű élelmezést, csináljunk nappal, meg hátra kötve el az eső.
slicces nagyot is, meg a házat, hogy ne legyen franciája. Jó. Én azt mondom, hogy most itt állj meg,